vágni. Életfogytig tartó számüzetés. Következő. Miért érkezett Londonba, uram? Hogy jogot tanuljak. Aminek nincs más célja, mint... A magántulajdon örökös védelme. Kitől? A csőcseléktől. A rendet úgy tartjuk fent, hogy van... Állandó hadseregünk. Jó, Modor uram. Megfontoltság, ismeri ezt a szót? Megfontoltság. Igen. Ha engem nézünk, gazdagnak születtem, de vagyonomat kivételes erkölcsösségemmel őriztem meg. Önuralmat tanúsítottam. A húgom viszont elszegényedett. Azért ment apámhoz, mert szerette. Igen, és ezért van olyan sok testvéröccse és húga ott lent... Limerickben. Ha azt reméli, ismétlem reméli, ha arra